mondták, ez az a hely, ahol minden sikerült megnéznem. Köszi, de sajnos nem vettem, mert a főnököm az az Isten, kinek szárnya van, de ereje nincsen, hogy egy kicsikét legalább megtennem, hogy lassan utána engednek. De hirtelen kinyílt a föld alattam, eltűntél, én meg itt maradtam. Hát ez a pont felül még várok, a világ fordít neked át, és ha mutat egyszer a fényezért, ne felejtsd el, nem okozhat 5 gigabájt, neked 5 gigabájt, nekem 5 gigabájt. Jaj, a szívem úrban fáj, én sem próbálhattam kétszer, de megtettem, visszanézem, csak utat egyszer a fényezért, ne felejtsd el. Szerintem megy együtt is. Nagyon jól szól, idézs meg. És akkor lehet együtt.